A csillagfogó kislány. Egyszer volt, hol nem volt. Volt egyszer egy kislány, akinek az volt a különös szokása, hogy minden este, lefekvés előtt kiment az ablakhoz, és megszámolta a csillagokat. De mindig ugyanoda lyukadt ki. A csillagok túl sokan voltak, ő pedig túl álmos ahhoz, hogy végigérjen. Egy este azonban valami más történt. A legfényesebb csillag odafent, a nagy medve orrán egyszer csak pislogni kezdett, majd lassan-lassan elindult lefelé. Egészen addig, míg a kislány ablakpárkányán meg nem pihent. Szervusz! Mondta a csillag egy vékony, csilingelő hangon. Szeretnél egy titkot hallani? A kislány persze bólintott, hiszen ki tudna ellenállni egy beszélő csillagnak. Minden csillag egy álom, súgta a fénygömb, és ha megfogsz egyet, az az álom a tiéd lesz. A kislány óvatosan kinyújtotta a kezét, tenyerébe vette a csillagot, és abban a pillanatban könnyű lett, mintha szél ringatta volna. Csukott szemmel hirtelen egy réten találta magát, ahol csupa apró fénybogár táncolt körülötte. A fénybogarak daloltak, és a dallamukból híd lett. Híd, ami az égen átvezetett. A kislány átsétált a hídon, és minden lépésnél egy-egy új csillag gyúlt ki mögötte. Tudta, hogy ezek az ő álmai. Egyik egy lovacskáról szólt, amely szivárványon vágtázott, másik egy tenger mélyéről, ahol kagylók súgtak titkokat. A csillag a tenyeréből lassan felröppent, vissza az égbe, de még egyszer visszapillantott rá. Ne feledd, mondta, minden éjjel van egy új álom, csak el kell kapni. A kislány mosolyogva bebújt az ágyába, és olyan mélyen aludt, hogy még a hold is irigyelte az álmát. És azóta is, ha éjjel kinézel az ablakon, és egy csillag szokatlanul pislog, talán éppen hozzád készül ellátogatni.